A 4 gyertya. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer 4 gyertya. Olyan nagy volt a csend körülöttük, hogy tisztán lehetett érteni, amíg egymással beszélgettek. Azt mondta az első. Én vagyok a béke, de az emberek nem képesek életben tartani. Azt hiszem, el fogok aludni. Néhány pillanat múlva már csak egy vékonyan füstöngő panót emlékeztetett a hajdan fényesen tündöklő lángra. A második azt mondta. Én vagyok a híd. Sajnos az embernek nem kellek. Nincs értelme tovább égnem. A következő pillanatban egy enyhe sugarnak kioltotta a lángot. Szomorúan így szólt a harmadik gyertya. Én a szeretet vagyok. Nincs már erőm tovább égni. Az emberek nem törődnek velem. Semmibe veszik, hogy milyen szükség van rám. Ezzel ki is aludt. Hirtelen belépett egy gyermek, és mikor meglátta a 3 kiadott gyertyát, felkiáltott. Elkeseredésében hirtelen sírva hazadt. Ekkor megszólalt a 4. gyertya. Ne félj, amíg nekem van a lángom, újra meg tudjuk mutatni a többi gyertyát. Én vagyok a remény. A gyermek szeme felragyogott. Megragadta a 4 égő gyertyát, és lángjával újra agyátette a többit. Vigyázzunk, hogy soha kinek aludjon bennünk a remény. Őrizzük be szívükbe a híd, remény, szeretet és béke lángját.